Jó napot kívánok mindenkinek! Hát a múltkorjában ugye volt egy olyan videóm, hogy botrány az adai sürgősségén, ahol az én csini barátom elmondása alapján arra bazírozva adtam elő a történetet. Na most időközben a sértettel is találkoztam, és ő teljesen más színbe tüntette föl a dolgokat, és én hajlamos vagyok arra, hogy inkább ezt az ő verzióját higgyem el, sőt 100%-ba hiszek neki, és elnézést kérem, hogy ott némileg hát a csini miatt elferdítve adtam elő a történetet. Tehát a valós történet a következő, és 100%-ig biztos vagyok benne, mert ismerem az illetőt, hát jó ismerősöm, hát mondhatni, hogy jó barátom ő is. Tehát a valós történet a következőképpen történt meg. A csini, miután elment bejelenteni a barátja a Nothoffnak a halálát, és az illetők, a sürgősségi csapat mondta, hogy nyugodtan menjen haza, hát nyugodtan. Nem nyugodtan, mert egy haláleset után ugye az ember nem tud nyugodt maradni, hanem azt tanácsolták neki, hogy menjen haza, és belátható időn belül rövidesen a mentőcsapat ki fog szállni a helyszínre, és intézkedik. Ami dolgokat ilyenkor el kell intézni, azt el fogják intézni. Na most ezzel a csini nem volt elégedett, és ott elkezdte rugdalni az üveget, a bejárati ajtónak az üvegét, meg erősen, botrányosan viselkedett, és akkor jött ez az én második barátom, és megpróbálta valahogy relatíve, amennyire lehet ezt a helyzetet kezelni, relatíve kultúráltan kitessékelni a csinit a rendelőben, mivel hogy már közben volt egy másik páciens bent, egy gyerek, akit éppen ellátás alatt volt, és akkor a csini azt a megbocsájthatatlan bűnt követte el. Ezt csini azért ki kell mondani, hogy a technikus barátomat hátulról megpróbáltam megütni, amiből csak egy ilyen karmolás sikeredett, meg utána megpróbálta megrúgni, amiből meg semmi nem sikeredett, tehát olyan, hogy fogsor, kiverés, meg mit tudom én, súlyosabb dolog nem történt, mert a csini barátunkat leszorították, odaszorították a falhoz, közben kijött a rendőrség, és akkor a technikus barátom mondta, hogy ő nem kíván ebből ügyet csinálni, de viszont a községi ügyész, vagy mit tudom én milyen ügyész azt mondta, hogy kénytelen eljárni ebbe az ügybe, hivatalból tulajdonképpen eljárni, tehát a valós történet, a 100%-os igazság így nézett ki, és én itt most töredelmesen megmondom, hogy elnézést kérek ettől a technikustól, és hiszek neki, de hát függetlenül mindentől megint megismétlem, hogy a csini olyan, amilyen, azért a barátom marad, hát rá fog egy kicsit cseszni, mindenféleképpen, de hát ez már mostan legyen az ő problémája. És akkor most jönnek a szolgálati közlemények, hogy iratkozzatok föl hozzám a csatornára, hogyha ezt eddig nem tettétek meg, és hogyha tetszenek ezek a szösszeneteim, valamint kommenteljetek, lájkoljatok, diszlájkoljatok,
Előre is köszönök mindent, és viszontlátásra, Marabú voltam, sziasztok!